Sziasztok! Úton vagyok a keresztfiamhoz. Aztán megyünk Pozsonyba, a Decathlonba. Szeretnénk megvenni az életünk első vadkempingezéséhez szükséges cuccokat, sátor, derékaj, egyebek. Hát most merült le pont a fejlámpám is. De jó. Majd írjátok meg a videó alá nyugodtan, hogy szerintetek jó cuccokat-e választottunk, vagy kuka. Nem lesz ultra könnyű, azt tudom, annyi pénzünk nincs. Az sem biztos, hogy feküdni fog nekünk ez a vadkempinges dolog. Tartsatok velünk, gyertek! Jó, hogy így ki vannak állítva. Na itt vagyunk Edivel. Jöttünk a Decathlonba Pozsonyba. Ez lesz a híres sátrunk. Nem is kicsi. Menni. Befekszel? Próba. Elég nagy ez. Jó lesz? Beférsz hosszra? Kifekszel? Hát ez pont elég. De amúgy nincs valami magas embernek, mert nem tartom magam magasnak, 175 cent. De te vagy túl magas, nem? Nem hiszem 175 centet. 210 pedig. Gyerünk. Kajhaszerű, igen. Aha, ez milyen jó néz ki. Ez is jó. Hú, de ezt cipelni. 50 euró. Na hát ez a főző dolgok. Főzők nagyon jók. Itt van egy ilyen edénykő. Jó nehéz. Ez is jó lenne. Hát, mondjuk bögre? nem tűnik olyan strapabírónak ez a nyelv, nem? Bögrét? Ez kéne. Tök jó. Nem. Poncsóteszt. Na, és akkor így taskast volt, tökéletes. Ez jó lesz szerintem. Így azért védve van a tasi is, meg az ember is. Na hát a poncsóteszt sikeresen végrehajtva. Eljöttünk ugye Pozsony legnagyobb Decathlonjába, hogy egy helyen megvegyünk mindent, ami sajnos nem sikerült, ugyanis a hátizsákból csak egyetlen egy volt raktáron, ezért át kellett szaladnunk máshova. Látjátok, voltak azért durva árak, nyilván jó a cucc, nekünk elég ez az alapfelszerelés, hát reméljük, hogy boldogulunk vele. A polifoam meg a derékajakkal voltunk elég nagy káoszban, ami otthon van, Lidlus derékaj, az használhatatlan ide, és a polifoamból is csak a vékony, nem egész 1 centiset tudtam ezt helyett sajnos megvenni, ezt most azért bánom egy picit, az a vékony elég vékony, ezt meg hála a jó Istennek ott hagytuk, mert ez csak pénzkidobás lett volna szerintem. Összeszalmoltuk körülbelül, mennyit szalmoltunk, Edi, hány kilót? Hát én 10. Várjál, 8 kiló a felszerelés, és ez a ultra könnyű 8 kilóhoz hozzá megy még mennyi? 7 kilót számoltunk kb. Úgyhogy 15 kiló. Akkor iranya. Másik Decathlon. Elfogyott a tasi. Egy táskát tudtunk venni. Még jó, hogy Pozsonyban van 3. Szerencse. Szerencse. Nézzük meg, hogy Beki kutyával. Beki kutya most nem látszik. Nézzük meg, hogy mit vettünk a Decathlonban, és mi az, ami volt otthon. Csak mellékszereplő vagyok. És hogy mi az, amit És a összeraktam. Beki is. Nem hagy szóhoz jutni. És hogy mi az, amit összeraktam az első vadkempinghez, vagy az első 1-2-3 napos túrához. Elég nagy a súly, 14-15 kg, egyelőre nem tudtam lejjebb vinni. Vettünk egy ilyen Simond táskát 50 euróért. Szóval van egy bögrém, ami amúgy meg nem innen van, nem tudom, ezt valahol neten rendeltem, tök mindegy. Van egy 0,8 literes Decathlonos flakon, van egy lidluskés, ami könnyű, egyszerű. Itt van fejlámpa, egyik powerbank, másik zoknis powerbank, ugyanis nincs rá tokon, tehát zokniba húztam bele. Na, kezdjük ezzel a legnagyobbal, hogy ne galibázzon. 0,7 centi szigetelő képessége, nem egy nagy vasszizdasz, de védi a matracunkat, védi a derékaljat, hogy ne szúródjon ki, és egy kis plusz melegséget is ad szerintem. Azért van mit cipelni, pántok állíthatósak,
Ide itt a közepét is lehet állítani, szóval most azokat a dolgokat, amik amúgy nem fontosak, azt én most itt kidobom, jó? Van egy ilyen forklazos gáz égő fejünk, amit majd kipróbálunk hamarosan. Ez egy csavaros. Azt azért elmondom, hogy a csavaros szerintem jobb, mint a beszúrós, mert ezt bármikor le lehet venni róla, és nem fog elszökni a gázunk. Rátekerjük. Ennyi volt, egy kis sziszenés, finoman meghúzzuk. Na szóval. Ez dupla falú, basszus. Dupla falúban soha nem melegítsetek, robbanhat. Itt van a Simond Poncho 500-as, kérlek szépen, SM méret. Na itt a egyik legfontosabb dolog, ez kérlek egy matrac, amitől nagyon félek, hogy ki ne lyukadjon. Na most ennek a hőszigetelő képessége, mivel ez olcsó, viszonylag olcsó, elég kevés, 1,5-ös R értéke van, de csak 600 g, 2,4 liter, látjátok, nagyon pici. Ezt muszáj volt megvennem, ugyanis a Lidl-s derékaljam, ami van, az 60 centi, és 16 vastag, úgyhogy nem tudtam sehova elhelyezni, próbáljuk, hogy lehet csalódni. Van egy kulacsom, egy Simond, ami állítólag megszűri a baktériumok 99,99%-át, vírust és kémiai anyagokat nem szűr. Aztán veszünk egy ilyen jó kis zsákot, ez egy vízhatlan zsák, most nem bontom ki, van benne kaja. Ez egy bazi nagy hálózsák. Ez egy Lidl-s hálózsák, egy Rock Trail. Lehet, hogy ma kipróbálom, ilyen 8 fokot mond éjjelre. Ja, és a táska, azt ugye teljesen körbe ki lehet cipzározni. Van egy madzagunk is, hogy ezt a vízhatlan zsákot, ha esetleg rókák vannak, akkor fel tudjuk húzni a fára. Megvettünk egy ilyen edényt, főzőedényt, amit így szét lehet nyitni. Ez lesz a fogantyúja, van egy fedelünk, ebbe benne van az étkészlet, mármint hogy a kanál, a kés, és van benne egy műanyag tányér. Van itt ilyen nedves törlőkendő, raktapasz, tabletta, fásli, WC-papír becsomagolva, és itt van a sátor alá tér, már csak maga a sátrunk maradt. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy az első vadkempingünk hogy fog lezajlani. Ja, sátor. Azt pedig rögzítettük ilyen szintén dekatlonos hevederrel. Ezt máshova nem tudom tenni, mert maga a sátor, majdnem elfelejtettem amúgy, nem egy kis darab, nulla tapasztalat, 15 kg, úgyhogy ez érdekes lesz. Főleg az első vadkemping, amikor majd kint alszunk valahol az erdőben. Úgyhogy érdemes feliratkozni a csatornára, mert biztos, hogy lesznek még jó nagy baromságok, hogy mi mindent ki fogunk mi művelni, meg hogy mekkora hülyék leszünk. De most gyertek velünk, és nézzük meg, milyen a sátor, állítsuk össze timelapse felvételen. És akkor itt lehet jókat csicsikálni. És akkor belül van egy ilyen tárolórekesz, szellőző. Ja, hát nekünk nem is hálózsák kell még. Most egy kicsit túlfújtuk. Szerintem olyan 20 percet tartott a sátrat összeállítani. Amúgy ez a hálózsák, ez piszkosul kényelmes. Na, 10:30 van, jövök ki a kertbe, mert most lett vége a... Hát most merült le pont a fejlámpám is, de jó. Szóval jövök kipróbálni a
sátrat. 8-9 fokot mond délre, ugyancsak a kertben vagyunk, de nem fogok egyből nulla tapasztalattal és 15 kilóval kimenni, nem tudom hova, az erdő szélére. Éjfél elmúlt, 2 pulcsi van rajtam, körülbelül 11 fok lehet. Jó reggelt! Nem sokat aludtam, de az a madárcsicsergés, az valami brutális. Meg amikor a falu 500 kutyára kezd el egyszerre vonyítani, vagy külön-külön, vagy duettben. A próbát szándékosan 8-9 fokra terveztem, mert papíron a hálózsákomnak és a matracnak ezt még bírnia kell. A sátor jól vizsgázott, nem párásodott be, de volt egy kis bökkenő. A szellőző nyíláson pont a fejemre húzott be a hideg, úgyhogy kellett a sapka. A hálózsákban teljesen bebugyoláltam magam, azzal nem volt gond. A felfújható matrac viszont határeset. Hiába volt alatta a vékony polifoam, ide egy vastagabb jobb lett volna. Kár, hogy az nem fér fel a hátizsákra a rögzítő zsinórok alá. És itt jön az első hiba, amiből tanulhattok, meg én is. Mindig töltsetek fel mindent. A fejlámpám pont kint merült le. Mivel a kertben voltam, csak besétáltam a másikért. De az erdőben ez kellemetlenebb lett volna. Második hiba, a hideget is lebecsültem. Éjfél után a technikai póló és egy pulcsi kevés volt. Be kellett mennem egy vastagabbért. Soha ne becsüljétek le a hajnali, hűvös, akár 8-9 fokot sem. Ha kezdő vagy, mindenképpen próbáld ki a felszerelésedet otthon vagy egy ismerősnél a kertben, mielőtt élesben kimész a természetbe. Jobb otthon rájönni a hibákra, mint kint a semmi közepén. Ha tetszett a videó, tartsatok velem a következő kalandon is, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot.